45 másodperc. Jó, látod akkor? 40. Jó, látom. Figyelsz, jó? Figyelek. Még egyet. Sima bal tempó 20. 30. Oké. Húsz. 20. Tíz, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, most ment! Sima bal tempó mögötte 20, jobb 2 tempó emel hosszú, jobb 2 tempó emel hosszú, mögötte 80 emel jobbon, 80 emel és a jobbon, majd a vége bukkan, majd a bal 2 tempó hosszú vége ballon bukkan, a vége a ballon bukkan, majd figyelsz, mert mögötte lesz a nagyfék egy 100-ra lassító. Tehát mögötte a nagyfék egy 100-ra lassító, álljunk meg majd rá. Itt a lassító, 80 a jobbon, 80 a jobbon, majd a jobb 2 tempó vége csapod, a jobb 2 tempó vége csap, mögötte bukkan, majd a sima bal a ballon, mert a jobb 2 ötödikes mínusz, a jobb 2 ötödikes mínusz, mögötte bukkan a jobbon, a bukkan lesz a jobbon, majd a bal 2-ben fékezel, mert 20-ra a jobb 4 levág, bent tart. A jobb 4 levág és bent tartod, így van. Hol a bal 3 bent tart, nem levág, majd 20-ra a jobb 23 nem levág, engeded, 23 nem levág, engeded, mögötte 80 a jobbon, majd a sima bal a ballon, majd fék, mert a jobb 3 levág bent tartból, a bal 3-23 nem levág és egy éven csinálod, mögötte 20, ott lesz majd a 20, majd a jobb 2 bent tart nem levágra, a 20 fék, majd a bal 4 rövid szűken, a jobb 2 nem levág, majd a bal 4 mínusz bent tart, a jobb 3 nem levág, majd a bal 3 bent tart, mögötte 20, majd a jobb 2 korábból a sima bal bent tart, az 50-re fék, mert a jobb 4, majd a 20-ra a bal 4 engeded, mögötte 50 a ballon, és a jobb 2-ből a bal 2 tempó engeded, mögötte 80 a ballon, és a vége fék, mert a jobb 4 nem levág bent tart. 4-es nem levág bent tart, majd a bal 4 bent tartból a jobb 45 nem levág, mögötte 20, 45-ös, figyelsz? 20-ra a bal 3 tempózod, ból a bal 2, ebből a bal 2, majd a sima jobb nem levág, mögötte 80 a jobbon, majd a bal 2 tempó bent tart, sodor, és 80 a ballon mész, mert fék, a jobb 45 nem levág, enged, azaz 45 nem levág, enged, majd 30-ra a bal 24 szűken korláthoz engeded. El vagyunk melegedve. Érzem. Majd a 200 a jobbon mész, aztán vége fék, mert a lassító lesz jobbról, látod, ügyesen a féktávod, és a jobb 333 tempóhosszú korlát, azt a mindenit. Jó, ne vigyük el, nagyon jó. 333 tempóhosszú korláttól engeded, majd 80 a jobbon mész, szépen engeded ki, gyönyörű, 80 a jobban, és vége fék, mert a bal 3 bent tartból a jobb 2 bent tart. A 3-asból a jobb 2-t bent tartod, majd a bukkanra a bal 2 mínusz engeded, majd 80-at mész a ballon és emel, majd a vége bukkanra a jobb 2 tempóból, a sima bal hosszú a ballon mész, és bukkanra figyelsz, mert a jobb 2 nem levág, tempó, felkiáltójeles, hadd menjen még, a sima balban a fék, mert a jobb 2 sodor, figyelsz a nyomvájúra, és a bal 45, nagyon jó, 45 nem levág, hoppá, rajta vagy, ügyes, jobb 2 tempó engeded, mögötte 80-ra az emel és a ballon, majd a bukkanra a sima jobb tempó engeded, aztán 100 a jobbon is emel, majd a nagy fék a táblánál, mert bukkan és a bal lök elág. Azaz, ügyesen, fűszélén, szépen meg vagyunk. És 100. És 100, és nyomod, és a cél mögött a sima jobb. És a cél mögött lesz a sima jobb, és nyomod.